Szerintem ez egyértelmű. Tegyünk egy próbajátékot. Jó, figyelj! Fogjuk meg a kalapot. És most emelgetjük addig, míg oda nem érünk, hogy el. Segítek, jó? Nóta 2, 3 és. Megismerni akarnám. Itt segítek. Ékes járásáról, előfűzött bocskoráról, tarisznya szíjáról. Ez tanulmányfilm lesz egyébként. Álljon meg! Mondom, hogy föltartjuk az ejnél magasra, majd az életnél. Még soha nem voltam. Jó, még egyszer. Sehol. Szerintem ez jövő vasárnapig fog tartani. Ennyi nehézséggel. Na, még egyszer. Fogja meg a kalapot, rakosatul. 3 és. Megismerni akarnász ékes járásáról, előfűzött bocskoráról, tarisznya szíjáról. Tart fel. Ej, és élet, saját tudatos. Hát kérem, nem tudom elég mondanak azért. Na, a nóta ritmusa is fontos, remélem ez most már lassan kiderült, mert hát ugye arra kell rakosgatni a kalapot. Nagy bajban vagyok, mert ezek már szerintem van köztük, aki nem szobjas tényleg. De lehet, hogy ő nyeri meg a bot, ne legyünk ilyen előrelátóak, és ilyen aljosok. Na, figyelem, próba még egyszer utoljára, és aztán ezt követően, aki már kiváljuk ilyen szó. Figyelem, 3 és. Megismerni akarnász ékes járásáról, előfűzött bocskoráról, tarisznya szíjáról. Ej, élet, kanász, élet. Szeretnék 6 másik játékos írni. Jó. Még egyszer elmondom, jó? Utána, amikor az következik már, hogy élet, akkor fogom a kalapot és azt csinálom. Élet, kanász, élet, meg aztán az élet van. Dehogy is, hát már elveszik a tiédről majd. Nézd azt. Hadd látom. Utána rakosgatjuk folyamatosan meg.